Sziasztok! Új rovattal jelentkezünk a kilépő februári adásában. Ebben hónapról hónapra bemutatjuk nektek a Pápai Katonai Repülőteret. Nagyon megtisztelő számunkra, hogy elsőként forgathatunk itt, mint diákstáb. Itt áll mellettem Gangler László ezredes úr, aki állomásra vezet minket, bemutatva a Pápai repteret. Ezredes úr, kérem mondjon pár szót, mit kell tudnunk a bázisról? Jó napot kívánok! Azt kell tudni a bázisról, hogy ez egy igazán történelmi hely, hiszen 1936 óta működik itt repülőtér, akkor kezdődtek meg a repülőtér építési munkálatai, és 37-ben már az első katonai szervezet is ide települt, tehát az idén lesz az első katonai szervezet ide településének a 80 éves évfordulója. Egy régi, valóban történelmi helyről beszélünk. És mit csinálnak a pápai katonák? Ugye, hogyha a katonáról beszélünk, az első mindenkinek az, hogy egy harcos ugrik elő a bokorból teljes felszerelésben, itt nem erről szól a történet. Itt mindenki katona, de különböző szakterületeken dolgoznak a katonáink. Van meteorológusunk, repülésirányítónk, van repülőműszaki szakemberünk, aki a repülőgépek javítását, karbantartását végzi, vannak tűzoltóink, vannak őrkatonáink, tehát nagyon sokrétű ez a feladat, amit itt ellátunk. Hogyan lehet valaki katona? Hát mindenképpen kell hozzá egyfajta indítatás, egy érdeklődés, akár a műszaki pályák iránt, akár a katonai feladatok iránt. Az én esetemben például úgy történt, hogy apai ágon mindig folyamatosan voltak katonák a családban. Saját édesapám és bátyám szintén ezen a repülőtéren dolgozott, így egyértelmű volt, hogy így folytatom én is. Milyen követelményeknek kell megfelelnie valakinek, hogy katona lehessen? Nagyon komoly fizikai követelményeink vannak, 3200 méteres futást kell adott idő alatt teljesíteni a korosztályának megfelelően mindenkinek, karhajlításból megfelelő gyakorlatszámot, felülésből, pszichológiai követelményeink is vannak, és természetesen az általános intelligencia és a tanulási képesség, a folyamatos tanulási képesség is rendkívül fontos. Közben megérkeztünk a helikopterhez. Mióta használják a helikoptereket? Itt Pápán kutatómentő szolgált 2004 óta van, mert ennek a helikopternek az a feladata, hogy a Dunántúli régióban biztosítsa a katasztrófa elhárítás egyes feladatait. Tehát nem csak akkor használjuk ezt a helikoptert, amikor egy repülőgép katasztrófája történik, és az ottani mentésben vesz részt, hanem mindenféle természeti csapás, ipari katasztrófa esetén is ez a helikopter az első, ami 30 percen belül fel tud szállni és be tud avatkozni. Erre volt jó példa a korábbi nyirádi gátszakadás, amikor is a vörösiszap elárasztott egy óriási területet, ez volt az első beavatkozó erő. Milyen rendszerességgel használják ezeket? Ez attól függ, hogy mikor van ránk szükség. Van olyan hét, amikor csak az előkészítéseket végezzük el a helikoptereken, illetve a személyzet felkészül, de nem kell beavatkozni, hiszen nem történik olyan esemény. Van olyan, amikor naponta bevetésre kerül. Hiszen, ahogy említettem, használható egy eltévedt pilisben, eltévedt erdőben eltévedő család felkutatása során, vagy egy szikláról történő lecsúszás esetén, bármilyen baleset esetén ez igénybe vehető. Miért van szükség egy ilyen kutatómentő helikopterre itt Magyarország területén? A légi kutatómentő szolgálatot nemzetközi előírások szabályozzák. Minden olyan ország területén, ahol légi közlekedés folyik, ezt biztosítani kell. Ez egy ICAO előírás. Magyarországon per pillanat 2 darab ilyen szolgálatot lát el a Magyar Honvédség, az egyik Szolnok, a másik pedig Pápa bázis repülőtér bázissal. A szolnokiak ugye a kelet-magyarországi légikutatómentő szolgálatot adják, a pápaiak pedig a nyugat-magyarországit, ez a Duna vonalával van megfelezve az ország, tehát így alakult ki. Az első ilyen légikutatómentő szolgálatot Szentkirályszabadján 1976. szeptember 1-ével adták, ugyanilyen típusú helikopterrel, és azóta ezt a nap 24 órájában mindig biztosítanunk kell. Kiből lehet kutatómentő katona? Hát az, hogy kutatómentő katona, az egy elég tág fogalom, ugyanis a gépnek a személyzete nagyon sok szakmai ságból tevődik össze. Van ugye a 2 pilóta, első és másodpilóta, ugye őnekik alapvetően a helikoptervezetői szakszolgálati engedéllyel rendelkeznek. Van a fedélzeti technikus, ő felel a repülés közbeni műszaki dolgoké a helikopteren, illetve van 2 darab ejtőernyősünk, ők általában felderítői végzettséggel rendelkeznek, illetve van egy felcser a helikopteren, aki egészségügyi szakképzettséggel rendelkezik, illetve vannak a repműszakiak, akik előkészítik minden nap a helikoptert. Miben különbözik ez a gép egy szokványos helikoptertől, amiket látunk manapság? Hát abban különbözik, hogy a fedélzeten speciális felszerelések vannak
bepakolva, hordágyak, különböző mentőfelszerelések, ugye a géproncsokat, hogy szét tudják vágni, különböző feszítő és vágószerszámok, a csúszáshoz kötelek, és hogyha vízimentés kell, akkor búvárruhák, tehát minden, ami a bajba jutott emberek segítésére kell, ez mind a fedélzetre van bepakolva. A gép telitankkal milyen távolság megtételére képes leszállás nélkül? Hát ez is változó, mert két helikopter típus adja alapvetően a légikutató-mentő szolgáltat, az itt hátam mögött lévő Mi-8-as, illetve Mi-17-es helikopter. Ez, ami most a hátunk mögött van, ez egy úgynevezett nagytartályos helikopter. Ez egy 3 órát képes repülni, ugye 2600 literes üzemanyag feltöltéssel szállnak föl. Hát átlagban percenként 12 litert fogyaszt a két hajtómű, akkor ki lehet számolni, hogy 720-750 liter teszik egy óra alatt a helikopter. Hát 3 órára elegendő üzemanyag. Ugye maradni kellett tartalék üzemanyagnak is, ugyanis 300 liternél egy műszerbe jelez, hogy keressünk leszállóhelyet, mert baj van, 300 liter üzemanyagunk maradt, de alapvetően egy 3 órás feladat, ami úgy kilométerre vagy lefedettségi területre egy ilyen 400-500 vagy esetleg 600 kilométeres távot jelent. Ez a helikopter miért található itt a hangár területén? Ez a helikopter, ez ugyanaz a típus, mint amit kint láttunk éles kutatómentőbe. Ezt felújítási célra hoztuk be a hangárba, és mellette kiképzés és tréning módra is alkalmunk nyílik, mivel olyan rendszereket is meg tudtunk ezen bontani, amit egy éles és működőképes gépen nem célszerű. Hányan férnek el a helikopter belsejében? Egy sima utasszállító feladatra felkészített helikopterbe 22 személy fér be, viszont a kutatómentő helikopterbe ugye a sok egyéb felszerelés véget, annál maximum csak a kutatómentő személyzete, illetve 4 darab sérültet tudnak a fedélzethez felszállni. Nézzük is akkor, ahogy a kilépő stábja beszáll egy ilyen mentőhelikopterbe. Nagyon sok mindent megtudtunk a kutatómentő helikopterekről. Menjünk is át egy másik érdekes helyszínre. Hát a következő érdekes helyszín, amit szeretnénk bemutatni, az a repülős irányító torony. Erről a toronyról azt kell tudni, hogy 1,5 éve használjuk, akkor kezdődött el a torony átvétele, illetve üzembe helyezése, körülbelül egy 8 hónapos építési folyamatot követően. A mellette látható régi toronyból folyt egészen addig az irányítás, ahol korszerű információs technológiai eszközökkel rendelkeztünk, de az új torony az ennél lényegesen korszerű, pillanatnyilag Magyarországon a legkorszerűbb irányítás technikai berendezésekkel rendelkezik. Nagyon jó a klímája, és itt dolgoznak a repülésirányítók. Hogyan lehet valaki repülésirányító? Hát igen, az első, ami nagyon fontos tulajdonság ebben a szakmában, jó térlátással rendelkezzen valaki. El kell képzelni a repülőgépek egymáshoz képesti helyzetét a levegőben, ez nagyon fontos. Nagyon fontos a monotónia tűrés is, hiszen 24 órás szolgálatba járnak, 24 órán belül bármikor alkalmasnak kell lenni az irányításra egy irányítónak, és ez nem jelent folyamatos elfoglaltságot. Ez függvény a repülőtérre érkező légi forgalomnak, hogy milyen gyakran és milyen intenzíven kell dolgozni adott időszakokban. A repülésirányító képzés, a katonai repülésirányító képzés az Szolnokon folyik, részben Szolnokon folyik, a Nemzeti Közszolgálati Egyetemhez tartozik, és a szakmai képzés, a 4 éves képzés utolsó 2 évében történik, tehát akkor készülnek fel erre a munkára. Majd azt követően, amikor már diplomával megérkeznek hozzánk, akkor itt egy rendszerbeállító képzés kezdődik, egy intenzív repülésirányító képzés, ami körülbelül 6 hónapig tart. A szakszolgálati engedély megszerzése az még további 6 hónap, tehát nagyjából a diploma megkapásától kezdve, a megszerzésétől kezdve 1 évig tart az a folyamat, amikor valaki önállóan repülőgépet irányíthat.
Itt vagyunk a toronyban, és most pedig ki fogjuk próbálni, hogy miként kommunikál a torony a munkaterületet bejáró járművekkel. Serán lesz a hívótok, jó? Megértettem, akkor hívunk Serán. Torony, itt a Serán. És jelentkeztek, nem vagy? Nem, persze, válaszolunk neki, hogy Serán a torony vételen. Serán a torony vételen. Itt a Serán, engedélyt kérünk a T1-től a Májkon át az Alfán a főbejárathoz. Engedély pályabejárásra Deltán Alfán keresztül. Serán, engedély a pályabejárásra Deltán Alfán keresztül. A pályára való felhajtást kérem jelenteni. Megértettük az engedélyt a Deltán Alfán át a főpályára. Na, most ha kinézel, mivel toronyirányító szerepben vagyunk most, ezért azt kell eljátszani, hogy a szemeddel irányítasz. Tehát a radar azért van kikapcsolva, mert most mindent látás alapján csinál. Most ránézel a Seránra, látod, hogy bekapcsolta a sárga villogót, és elfordul jobbra. Ha balra fordult volna, akkor rájuk szólunk, hogy ha-hó, rossz az irány. És most szépen, megfelelő sebességgel így végig fog menni. Most itt mit fogunk látni? Most igazából egy pályabejárást fogunk végrehajtani. Ez azt jelenti, hogy az ellenőrzött munkaterületen, amit most éppen felhajtunk, az oda nem illő tárgyakat keressük. Ez azért fontos, mert hogy a gép, amikor le- és felszállásnál vagy gurulásnál ezen a pályán halad, hogy a hajtóművébe olyan idegen tárgyak, csavarok, dió, bármilyen az állatok felhordolnak ezen a területre, nehogy bekerüljön, mert óriási károkat tud ez okozni. És ennek az ellenőrzését fogjuk most végrehajtani, mint itt a gurulótokon, mint pedig a főpályán. Kérek engedélyt az Alfa várakozóponttól a főpályára. Engedély a felszállópályára. A pálya elhagyást kérem jelenteni. Megértettem az engedélyt, és az elhagyást jelentem. Jó, most leteszed, kinézel, szemmel követed, hogy fölhajt-e a pályára, de miközben követed szemmel, már a jobb kezeddel megfogod az egeret, és klikkelsz egyet, hogy bepirosodjon az Open. Így van. És most lezártuk a felszállópályát, most itt a pápai összes irányító most már tudja, hogy a felszállópálya foglalt. Amiket igazából hogy lehet látni, ez a sok fekete csík, ez azért került ide rá a betonra, amikor a gép leszáll, ugye a gumi, ahogy érkezik a talajjal, ezek a fekete csíkokat itt nyomokat hagy rajta. Most éppen ezt látjuk. Így bizonyos időközönként ezeket a fekete gumicsíkokat is el kell takarítani, le kell szedni, el kell távolítani a betonról, mert ez is nagyon csúszósá tud válni. A Charlie várakozópontnál elhagytuk a főpályát. Tessék neki válaszolni, hogy akkor engedély vissza a toronyig Charlie Deltán keresztül. De nem kért engedélyt. De ez azt jelenti. Oké. Engedély Charlie Deltán vissza a toronyig. A munkaterület elhagyását kérem jelenteni. Megértettem. Mert ha kinézel, és ugye mert kinézel, mert jó irányító vagy, lopja a távolságot, látod? Még nem válaszol, de már jön. Megértettem az engedélyt, az elhagyást jelenteni fogom. Köszönöm, nyugta. Ugye azért válaszolunk neki mindig, hogy tudja azt, hogy amit ő mondott, vettük. Igen. Jó, hogy nála sem maradjon a levegőben információ, mert hogyha a levegőben információ marad, akkor elkezd hívogatni. Torony vetted? Torony vetted? Torony hallasz? Torony itt vagy? Na most megálltak. Miért álltak meg? Ilyenkor egy toronyirányító mindig elkezd aggódni. Ha valamiért megálltak, akkor valami történt. Aggódj. Talált is valamit, meg hiszem. Hazaálltunk meg, ugye ellenőriztettük a területet, itt ilyen aszfaltdarabokat találtam, ezt most felszedtem, és azt bent majd le fogom jelenteni, hogy ilyen volt a gurulóúton. Torony, itt a Serán. Serán a torony vételen. A T1-es bejáratnál az ellenőrzött munkaterületet elhagytuk. Köszönöm, nyugta. Milyen nyelven beszélnek a rádióban a légiforgalmi irányítók? A repülés hivatalos nyelve az angol, de magyarul is lehet beszélni. Az a lényeg, hogyha egy légtéren belül van angolul beszélő és magyarul beszélő pilóta is, akkor egységesíteni kell a nyelveket, tehát akkor az angolt használjuk inkább. Itt melyik a jellemzőbb, az angol vagy a magyar? Mivel itt nagy a nemzetközi forgalom, itt az angol nyelv a jellemző inkább.
A Pápai torony hány méter magas? Összesen 40 méter magas, teljes egészében még kb. Olyan 33 méter magasan vagyunk. Miért kell ennek ennyire magasnak lennie? A repülőket lehet lejjebbről is látni. Igen, de itt ilyen magasról sokkal jobb a rálátás az egész munkaterületre, illetve fontos megemlíteni, hogy 360 fokos körpanorámával rendelkezik a torony, tehát a repülést is így sokkal jobban lehet látni, sokkal biztonságosabban lehet irányítani. Itt hány napi indulást és érkezést bonyolítatok le? A forgalom intenzitása változó, a napi forgalom az kevesebb, de gyakorlatok alkalmával, a C-17-es kiképzési repülés alkalmával, civil együttműködők gyakorló repülései alkalmával az intenzitás az sokkal nagyobb és sokkal több az érkezés és az indulás is. Sokakban az a sztereotípia él, hogy ez a munka monoton és unalmas, és ritkán adódnak vészhelyzetek. Ez mennyire igaz, és mennyire stresszes, vagy inkább érdekes ez a munka? Én mindenképpen azt mondanám, hogy érdekes. Folyamatosan adódnak kihívások. A vészhelyzeteket azt nyilván megpróbáljuk a minimálisra csökkenteni, mert törekszünk gyors és biztonságos légiforgalmi irányításra, és szerintem érdekes, de én tényleg imádom a munkámat, és szerintem a repülés az egy csodálatos dolog tényleg. Tehát, hogyha van egy nagy gyakorlat, és tényleg másfajta légijárművek jönnek, mint amivel mi napi szinten dolgozunk, akkor nagyon sok mindent lehet látni, és tényleg olyan dolgokat lehet tapasztalni, amiben úgy egyébként az emberek nem látnak bele.